Mert őt magát nem találtuk meg. Mátyás király. A DNS-ét. Mármint holttest? Igen. Vagy lehet, hogy megtalálták, csak nem azonosították. Mert most már egy fogból lehet DNS-t. Van egy egész alfaja, deniszobai ember, aki csak egy fogból ismerő. Igen, mert nem. Tehát most ezt nem tudom, hogy nem találták meg, vagy nem azonosították meg. Mert például Andrással is ez volt, az Árpád-házi Andrással, hogy megtalálták a mintát, fogalmuk se volt, hogy az ki. Tehát nem volt felcímkézve, és a genetikai kapcsolatok útján sikerült rájönni, hogy na, ez András. Lehet, hogy így megtalált Mátyás király. Lehet, hogy megvan, persze, csak nem. Tehát valamit olvastam, hogy most nagyon mutatják a közösségben. Volt egy ilyen rövid időszak, hogy Andrással is mutatkoztak, hogy na most ez ki. Hát ennek valószínűleg az oka, nem, hogy őt is Székesfehérváron temették el, és a székesfehérvári királysírokat azt a török időben földúlták. Persze. Nem volt tisztességes márványtávol. Az volt a temetkezési hely. Így van. Ha csak nem máshol temették, tehát azért van olyan király. Mennyire hiteles egy ilyen próba, amiből aztán a DNS-t először. Tehát a minta? Igen. Hát a minta az hiteles, tehát ott van a DNS benne, csak azt nem, ugye, mint András esetében nem tudjuk, hogy kié volt, utána kell ugye kisilabizálni, hogy azt ki lehetett. Igen, tehát mennyire hiteles? Hát teljesen, mert hogyha például van két minta, akkor azt ugye ki lehet deríteni, hogy ki az apa, ki a fia. Például az avar temetőkkel, ami egy nagyon új dolog, ott fantasztikus családi kapcsolatokat derítettek, komplett családfákat lehetett kirajzolni a DNS-ből. Kikének a fia unokája, dédunokája, unokája, stb. Tehát ott sok-sok évig ott éltek, oda temetkeztek. Hol vannak az avasírok? Rákóczi faluban. Azt most nem tudom, hogy csak a minták nevéből tudom, hogy... Valami 300. Meg. Meg ugye a történelemben, hogy milyen népesség került rá melyik népességre, hogy keveredtek velük, vagy elkergették őket, és népességváltás történt. Tehát nagyon sok mindent így végig lehet követni. Mert ugye a legtöbb dologról nem készült feljegyzés. Sok dologról készült, és tudjuk, hogy nem igaz, ami készült. Ugye hát kiírja a történelmet, aki élve marad. És akkor ezek után úgy írja, hogy akarja. Igen, meg az írásos emlékek, azok olyanok, mondjuk a képes kommunikára, hogy hát ez egy propaganda íromány. Persze, gyakorlatilag az Anzsút iratták arra, hogy gyakorlatilag az ő felmenői, tehát gyakorlatilag bizonyítsák azt, hogy van közük az. Így van, meg hogy a folytonosságot, ugye, tehát az is egy érdekes dolog, hogy a magyarokról beszél, magyarok eredete, de tehát magyarnak a középkorban azt számított, aki magyar nemes volt, magyar korona nemese. Tehát a nép nem volt magyar nemzet része. Tehát a krónikákban is ugye erről a 100-valahány nemzetségről beszélnek, hogy ők a hunok leszármazottai, és nem magáról a népről. Mert hát mikor, ugye azt hiszem Deák Ferenc 1867 óta számít a jobbágy is magyar nemzet részének. Előtte nem, csak a magyar nemes volt a nemzet tagja. Úgyhogy ez is mennyire változik teljesen. Volt ilyen hun és magyar rokonság kutatva?
Igen, hát ezzel az a baj, hogy ugye a hunokról, a hun nyelvről semmit nem tudunk, 3 szó maradt meg, az is görög átírásban, tehát nem nagyon ismerjük, egyáltalán ismerjük a hun nyelvet. Valószínűleg türk nyelv volt, de hát nem tudjuk. A hunokról viszont annyit tudunk, hogy az eredeti hunok ugye ők keletről jöttek, Ázsiából, de mire Európába értek, hát folyamatosan ugye keveredtek, tolták maguk előtt a népeket, és mire ideértek, főleg keleti germánokat toltak maguk előtt, tehát gótokat például. A hun birodalom hivatalos nyelve gót volt, germán nyelv, és Attila neve is, Atli, az kisatyát jelent germánul. Tehát azok a hunok, akik ideértek, ők már genetikailag germánok voltak, keleti germánok. Úgyhogy az eredeti hunokból nagyon-nagyon kevés maradt meg, mire ideértek. Úgyhogy hát van hun-magyar rokonság, ugyanúgy, mint hun-nigériai. Tehát mindenki rokon, ki lehet mutatni a hun-magyar rokonságot, csak ez egy ilyen 0,00 valami. Tehát, hogy megjegyzem, csak pont ezzel a kérdéssel fog foglalkozni a június 24-i előadása a nagykövetasszonynak, aki pont a mongol-hun-magyar keveredés, illetve mozgalodásokról készített egy dokumentumfilmet. Ez a dokumentumfilm, ez a Mongol TV alkotással kerül bemutatásra, és erről lesz a beszélgetés. Tehát nem tudtuk ugyan, de milyen érdekes, hogy a TV előadás úgy látszik, hogy valamelyest kapcsolat. Tehát a honfoglalóknak volt valamiféle kapcsolatuk a hunokkal nyilván, de ez nem a mai magyarság genetikai kapcsolat. De külföldről nézve nem úgy gondolják, hogy a magyarok a hunokkal kapcsolatosak? Nem, ezt mi mondjuk. És röhögnek is rajta külföldön, hogy... De a hungary szó honnan nem ered? Hogy? Én azt gondoltam, hogy a hungary az onnan ered, hogy úgy gondolják, hogy a hun Nem. Ez általában egy szitokszó. Tehát Attila és a hunok az körülbelül, mint hogy használják, hogy Sztálin. Tehát, ugye, mert ők pusztítottak. Igazán a emberiség kultúrához nem nagyon adtak hozzá, csak ugye pusztítottak. Tehát azért nyugaton egy szitokszó. És lehet, hogy ezért. És a kalandozó magyarok ezt kiérdemelték, és ennyi az összefüggés? Nem tudom. Tehát például, amikor egy szlovák nacionalista mérges, akkor azt mondja, hogy menjünk vissza Mongóliába. Tehát ők azt tartják, hogy... De... És a finnugor, ezt a származás, az is van, hogy az se érvényes már. Hát ez egy érdekes dolog, mert a finnugor rokonság az... Tehát a kutatók sose genetikai rokonságot értettek alatt, hanem nyelvrokonságos. Tehát a nyelvet fölveheti az ember, mint a nadrágot, és másnap leveszi. Tehát a népek nagyon gyakran cserélnek nyelvet. És a magyar nyelv törzse az finnugor, még akkor is, hogyha a finnugor népekkel nem nagyon van közelebbi genetikai kapcsolatunk. Mert csak nagyon távoli van. Úgyhogy nyelvrokonok igen, génrokonok nem. A magyar nyelv 40%-a a finnugor eredetű. És ez is végig kísérhető. Hát